Tegnap előtt halljak meg a kocsi, széttörettem az öreg emberrel. Fogjál be egy téglát. Azt igen, a visser! Hagyj hallgassam! Zargassad, öreg! Zargassad! Jó lesz az oldalára is. Csak vágja hozzá. Most. Nem hallottam. Erősen, uram, az ablakhoz vágja hozzá. Milyen erőben, csak úgy nem fog betörni, higgy el. Betört? Nem. Akkor nincs ott valami ásó vagy valami? Velem ne szórakozzon. Nem szórakozok, akkor még vágjál rá kettőt, azt akkor megyek a kocsiért. Majd tessék szólni, mikor üti. Most. Még egyet, egy erőset, egy kiadósat. Még egyet, halljak meg. 3 a magyar igazság. Még egyet. Profi vagy, fater. Profi vagy. Az Isten áldjon meg, nem soká megyek, 6 után hívlak, jó bátya?